nem lesz pardon. Aztán még aznap éjjel mesztelenre vetköztünk a folyóparton. Messzíről szólt valami zene, engem csak a szeme érdekelt, és éreztem a szerelem szele. Felkapta a szívem, én nem hittem, hogy ilyen velem megtörténjen még. Amikor oda lépett hozzám, én már persze egy dolgot gondolhattam volna, hogy egy ilyen csaja józan lenne, talán hozzám se szólna. De ő azt mondta, hogy szia, én meg azt, hogy itt a fia, és kérdeztem, és mondta, hogy most éppen nincs faszia. Én tudom, hogy a szíva, de hagytam, hogy a liba elmenjen mielőtt ér. Azt mondom, áj, ilyet többet ne csinálj, ha komolyan akarod, nincsen akadály. Addig áj, ilyet többet ne csinálj, lehet, hogy ez neked jó, de nekem fáj. Azt mondom, áj. Tudod, én úgy éreztem magam, mint egy fura, amit húznak, de vigyáznak, hogy el ne pattanyónak húznak. Éppen annyi kaja kell, hogy ne legyen baja, ez nekem így nem elég. Azt mondom, áj, ilyet többet ne csinálj, ha komolyan akarod, nincsen akadály. Áj, ilyet többet ne csinálj, lehet, hogy ez neked jó, de nekem fáj. Áj, ilyet többet ne csinálj, oké, hogy kutya vagyok, de ne a farkamod. Áj, ilyet többet ne csinálj, lehet, hogy ez neked jó, de nekem fáj. Azt mondom, áj, ez neked így fáj. Azt mondom, áj, ez nekem így fáj. Azt mondom, áj, ilyet többet ne csinálj, ha komolyan akarod, nincsen akadály. Addig áj, ilyet többet ne csinálj, lehet, hogy ez neked jó, de nekem fáj. Áj, ilyet többet ne csinálj, oké, hogy kutya vagyok, de ne a farkamod. Áj, ilyet többet ne csinálj, lehet, hogy ez neked jó, de nekem fáj. Azt mondom, áj.